Volt egy török Mehemed, sose látott tehenet, nem is tudta Mehemed, milyenek a tehenek, egyszer aztán Mehemed, lát egy csomó tehenet, én vagyok a Mehemed, mi vagyunk a tehenek. Csodálkozik Mehemed, ilyenek a tehenek, számlálgatja Mehemed, hány filik a tehenek, meg is számol Mehemed, háromféle tehenet, fehéret, feketét, tarkát, meg ne fogd a tehén farkát, nem tudta ezt Mehemed, se rúgták a tehenet, nem tudta ezt Mehemed, se rúgták a tehenek. Hát Mehemed barátom, nagy szerencse, hogy éppen velünk találkoztál. Felénk nem szokás tehenegelni, errefelé kocsin, vonaton utazik az emberfia, esetleg szekéren. Na, gyere velünk, gyorsan, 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 gyorsan!